Előző nap elkészültek a biciklik, így ma már ezzel végre nem kellett foglalkoznunk. Megbeszéltük, hogy korán elindulunk, hogy legyen időnk alaposan megnézni mindent, illetve kora délutánra visszaérjünk, ugyanis az estét már a Garda-tó partján szerettük volna tölteni. A korai indulás végül körülbelül 11:30-re sikerült csak. Rövid keresgélés után meg is találtuk a Stelvióra vezető utat, melyet csak követnünk kellett. Visszaemlékeztem az első mászásomra, és tudtam, hogy a víz utántöltése kulcskérdés, ezért minden csurgónál, nagyobb vendéglőnél vagy szállodánál megálltunk tölteni. 35 fok volt, ami egy kicsit melegebb az optimálisnál, de még elviselhető. Elérve az utolsó szakaszt hirtelen 19 fokra csökkent a hőmérséklet, és egy felhő kísérte az utunkat. Az utolsó 4 kilométert egy stuttgarti fiatalemberrel közösen tettük meg, akinek csodáltam az új 22-es Ramrecht szettjét, valamint full carbon gépét. Mesélte, hogy a környéket mássza, pár napja például a Jaufenpast mászta meg, illetve még 2 napja van, mielőtt hazamegy. A csúcstól 2 kanyarra találkoztam Hunorral, aki tűzött lefele Annához. Az utolsó szakaszon egy kellemes 12% fogadott még. A csúcsra érve találkoztam Mohával. A megbeszélteknek megfelelően megkerestük a kedvenc kolbász, káposzta, mustár szendvics bácsinkat, akivel 2 éve találkoztunk már. Megint elmondta, hogy édesanyja magyar, bár ő nem ismeri a mi nyelvünk. Természetesen megint kaptunk kedvezményt. Miután a kiváló szendvics és sör újra lelket öntött belénk, átnéztünk még a hegy túloldalára, a szokásos táblával való pózolás után pedig elkezdtük veretni lefelé. A szűk kanyarok és az új féken bekopása miatt igen gyenge tempóban ereszkedtem.